vigyétek elő a mesefurulját. Mese a falánk tyúkocskáról. Így szólt egyszer a tyúkocska tyúkanyóhoz. Éhes vagyok, kérlek szépen süssél kalácsot nekem. Jól van, tyúkocskám, sütök neked kalácsot, mondta tyúkanyó. Most menj szépen, és hozzál nekem fát az udvarról. Hadd rakjak tüzet, annélkül nem sül meg a kalács. Ment a tyúkocska, ment az udvarra fáért. Ahogy az udvarra ért, szembe jött vele egy nagy-nagy kandúr. A nagy-nagy kandúr azt mondta a tyúkocskának, miauham, én most téged bekaplak, meg is eszlek. Ne egyél meg, kandúrmacska, kérlek szépen, ne egyél meg engem. Fát viszek most tyúkanyónak, tyúkanyó kalácsot süt nekem, s ha nem bántasz, kapsz egy nagy darab cukros kalácsot tőlem. Kandúrmacska úgy gondolta, sokkal többet ér egy nagy darab cukros kalács, békén hagyta hát tyúkocskát. A tyúkocska összeszedte a fát az udvaron, bevitte tyúkanyónak. Jaj, tyúkanyó, baj van, mondta. Mi a baj, tyúkocskám? Az a baj, hogy az udvaron összetalálkoztam a kandúrmacskával. A kandúrmacska meg ham, be akart kapni, meg akart enni. Én meg azt mondtam neki, hogy ne kapjon be, ne egyen meg engem. Inkább adok neki a kalácsomból. Egyet se búsulj, tyúkocskám, mondta tyúkanyó. Olyan nagy kalácsot sütök neked, hogy akár három macskát is jól akadhatsz vele. Hamarosan megsült a nagy kalács. Tyúkanyó enni hívta tyúkocskáját, és így beszélt hozzá. Egyél, tyúkocskám, egyél jó étvágyjal, de el ne felejtsd, hogy a kandúrmacskának is jár ebből a kalácsból, megígérted neki. Tudom, mondta a tyúkocska, és azzal neki látott enni. Ette a finom cukros kalácsot, addig ette, míg az utolsó morzsát is megette. Csak akkor jutott eszébe a kandúrmacska meg az, hogy mit ígért neki. Ja, hagyjuk, anyó, siránkozott. Mind megettem a kalácsot. Jaj, egy morzsát sem hagytam belőle. Jaj, most mit évő legyek? Ó, te falánk! Ó, te szószegő tyúkocska! Ne haragudj rám, tyúkanyó, siránkozott a tyúkocska. Ne haragudj rám, kérlek. A kandúrmacska azóta talán már el is felejtette, amit ígértem neki, meg azt is elfelejtette, azt sem tudja, hogy hol lakom. Ebben a pillanatban tyúkanyó is, meg tyúkocska is meglátta a kandúrmacskát az udvaron. Bársonytalpakon sétált a konyha felé. Jaj, végem van, csipogta rémülten tyúkocska. Tyúkanyó meg nem csipogott semmit, hanem a szárnyánál fogva fölkapta tyúkocskát, a konyhába vitte, és vele együtt belebújt a nagy hasú agyakkorsóba. A kandúrmacska csak annyit látott, hogy tyúkanyó és tyúkocska a konyhában tűnt el. Nagy mérgesen megállt a küszöbön, és így pörölt. Hol a kalács részem? Ide vele, mert ha nem, mindkettőtöket széttéplek. Azzal a kandúrmacska lefeküdt a küszöbre, és várt. Tyúkanyó meg tyúkocska ott lapult a nagy hasú agyakkorsóban. Tyúkocska egyszer csak elkezdett csuttogni. Tyúkanyó, én úgy szeretnék brüsszenteni. Ne brüsszents meg, meghallja a kandúrmacska, és bekap mindkettőnket, mondta suttogta tyúkanyó. Tyúkocska kis ideig békén maradt, aztán megint csak rákezdte. Tyúkanyó, igazán muszáj brüsszentenem. Bánom is én brüsszents, hát úgyis végünk lesz. Tyúkocska óriásít, hápci! Brüsszentett, de akkor állt ám, hogy a nagy hasú agyakorsó megingott a polcon, aztán leesett a földre, és ezer darabra tört. A küszöbön a kandúrmacska ilyetében fölnyivákolt. Jaj, dörög az ég! Kiabáltos, eszeveszetten menekült. Tyúkanyó meg tyúkocska kikászálódott a cserepek közül, s látták, hogy a kandúrmacska elszaladt.
Na, ez sem jön többé vissza, mondta tyúkanyó. Látod, milyen hős vagyok, mondta a falánk tyúkocska. Látod, még a kandúrmacska is megrémül és menekül, ha én egyet prüsszentek. Itt a vége, fuss el véle, kuporodjál melléje. Itt a vége, fuss el véle, kuporodjál melléje.